telóm ennyit bírt, így, hogy olvasom el Facebookon a sok-sok fontos hírt. Élőben hogy kell csetelni, a neten ismerősöm sok van, de itt nincs senki. Még rám sem néznek, meg sem hallanak, ha nem vagyok online. Ne mobilozz, figyelj rám, az előbb majdnem kinyírtál. Életveszélyes itt lenni, mert mindenki bolond, de mikor el akartam menni, egy tolvaj kirabolt, a rendőr is szarik rám, a sofőr ott selfie-t csinál, és elgázolt egy férfit, aki mobilozott, de az utolsó percében Instagramra posztolt, majd megholt. Elég, ez nekem már sok, még az étteremben ülve is a sok hülyét kell nézni. Na jó, most koncentrálok. Itt ül a barátnőm, és ma este fogom a kezét megkérni. Itt a gyűrű, eljött a pillanat, de ő fotózta a kaját. Ne a mobilt nyomkod már, épp most kérlek meg, figyelj rá. Most már szingli vagyok, és mivel Tinderem sincsen, az is maradok. Telót szereznem muszáj, Facebook, Snapchat, jövök már. Kérlek, ne ítélj el engem, csak mert mobilt lopok. Te is ezt tennéd a helyemben. Ez olyan, mint a drog, vagy még jobb. Na, sziasztok! Reméljük tetszett nektek ez a videó is, és ha igen, akkor dobjatok rá egy lájkot vagy valamit. Nagyon köszönjük a többi youtubernek, aki segített felvenni a klippet. Nagyon sokan segítettek, és jövő héten készítünk egy hogyan készült videót ebből a részből, ahol mindent elmesélünk, ha nem akartok róla lemaradni, akkor iratkozzatok fel. Sziasztok! Sziasztok!